Üdvözlök mindenkit itt a fehérvári beszélgetésekben. Hát sajnos benne vagyunk a koronavírus negyedik hullámában. Tényleg, hogyha nézzük az adatokat, napi szinten rengeteg megbetegséget regisztrálnak, és sajnos ugye emelkedik a halálos áldozatok száma, illetve a lélegeztetőgépen lévők száma is. Nagyon-nagyon fontos lenne, hogy az emberek beoltassák magukat. Tudjuk, hogy még vannak honfitársaink, akik óckodnak az oltástól, vannak olyanok, akik egyet-kettőt vettek fel, gondolkodnak a harmadikon, de a legnagyobb veszélyben nyilván az oltatlan emberek vannak. Úgyhogy erről meg rengeteg érdekességről. Mondhatnám azt, hogy ilyen fehérvári oltási körképről fogunk beszélgetni a mai napi fehérvári beszélgetésekben, és vendégem a stúdióban dr. Reiber István főorvos, a Szent György Egyetemi és Oktatókórház főorvosa. Köszöntöm nagy szeretettel a doktor urat, és köszönjük, hogy eljött a rengeteg munka közepette hozzánk ide a fehérvári beszélgetésekbe. Adás előtt már beszélgettünk rengeteg mindenről, én is érdeklődtem, kollégák is érdeklődtek az oltások kapcsán. Először is beszéljünk fehérvári szintről, hogy mit lehet tudni a fehérváriak, ahogy szoktuk használni, oltakozás kedvéről. Hogy állunk mi itt Fehérváron, lehet ezt tudni? A mi adataink alapján azt lehet mondani, hogy olyan 70%-os pillanatnyilag, akik már legalább az első oltást felvették, hát ez országos viszonylatban, én azt gondolom, hogy átlagtól egy kicsit jobb. Na, az jó. Tehát még mindig azért vannak, jócskán itt a megyében is, és a városban is olyanok, akik még nem határozták el magukat. Szerencsétlen módon azt kell mondanunk, és ezt látjuk, azért a negyedik hullám szóba került. A megbetegedéseknél, akik kórházba kerülnek, igaz az, hogy akik oltatlanok, akik nem kapták meg az első vagy a második oltást, azok esendőbbek, még egészségesen is, fiatalon is, és hogyha pedig van mindenféle betegségük, anyagcserebetegség, mint a cukorbetegség, érbetegség, vesebetegség, a magas vérnyomás, ugye a túlsúly, amit hát tudjuk jól, hogy ugye kétharmad a lakosság érintettsége, azok még esendőbbé válnak. És tényleg elszomorító azok a történetek és szomorú történetek, hogy 40 valahány éves, egyébként egészséges lakos bekerül, és egy napon belül elveszítjük. Hallgatni is borzasztó, azt nem úgy átélni. És oltatlanul, természetesen ezt mondanom se kell, tehát felesleges ennek kitenni. Legyünk annyira önzők, mindenki legyen annyira önző, hogy akarjon élni, és a gyerekeit nevelni, az unokáját nevelni, a családja körébe lenni, és legyünk annyira felelősségteljesek, hogy védjük egymást, hiszen ugye még mindig nem kötelező, még ez a negyedik hullám hát jócskán elindult, azt gondoljuk, és nem kötelező a maszkviselés a boltokba, a bevásárlóhelyeken. Tehát legyünk annyira felelősségteljesek egymással, hogy ne adjunk lehetőséget, hogy megfertőződjünk, hogy mást megfertőzzünk. Tehát én mindenkit még egyszer arra biztatnék, hogy ha eddig nem sikerült eljutni az első oltásig, van rá lehetőség. Hétköznap ugye biztosítunk helyet a fehérvári, akár a dunaújvárosi oltóhelyen, sőt, azt kell, hogy mondjam, a héten elindult újra a vidéki oltóhelyeken az oltás, tehát ugyanúgy Csákváron, Móron, Sárbogárdon, Enyingen, Bicskén, a megyébe, tehát a lakóhelyhez közel fel lehet venni az oltást, tehát felesleges kitenni magát bárkinek is, hogy valami szomorú történet alakuljon ki.
Próbál az ember ilyenkor amennyire tud nyilván az oltás ellenesek, oltást ellenzők fejével gondolkodni, nagyon nehéz nyilván, aki mondjuk oltáspárti, meg aki szakember annak főleg. Én azt gondolom, hogy az egyik legnagyobb bűnös az internet, és talán mondhatom, hogy a közösségi oldalak. Hogy olyan emberek, akik semmiféle információval, tehát alapvető biológiai tudással nem rendelkeznek, azok a szintén hasonszörűeket, akik attól még lehetnek nagyon jó és szeretetre méltó, szeretető emberek, így húzzák egymást, és olyan elképesztő baromságokkal, amikkel lehet azon mindenféle tudás nélkül próbálják megmagyarázni, hogy miért rossz az oltás. És én mindig azt mondom, hogy a hülyeséggel azért lehet könnyebben azonosulni, mert az nem kell nagyon tudás, és nyilván ahhoz, hogy az ember átlássa, némi tudás szükségeltetik. Hogy ez nagyjából megállhatja a amit én gondolok, hogy a közösségi oldalakon húzzák azért nagy részben egymást az emberek ezzel? Ez sajnos a vakcinával, illetve az oltáson kívül, vakcinától függetlenül van sok igazság az elmondottakban, ezt láttuk korábban, ugye jó magam anyagcserebetegségekkel is foglalkozom, tehát ugye a koleszterinnel kapcsolatos érbetegségekkel kapcsolatosan is terjednek mindenféle furcsa dolgok, és már ezt is nehezen tudtuk ugye elfogadni. De ezzel az oltással pedig valóban, tehát megérteni biztosan nem lehet. Én azt gondolom, hogy nagyobb energiát kellene fordítani arra, hogy olyan információk is rákerüljenek ezekre a közösségi oldalakra, az internet elérhető legyen, ami szembesíti az esetleges kétkedőket, hogy miért is kell beoltatni. Az nem kérdés, hogy a vakcina, a COVID vírus elleni vakcina, az nem árt. Tehát minden, ami ebből vezet le bármit, hogy bármilyen egészségkárosodást okozna, az butaság. De nem a meggyőzés, szerintem a meggyőzés az nem működik, hanem meg kell mutatni, szembesíteni kell az embereket, hogy mit okoz oltatlanul. Ez, amit mondtam, ez a példa, ez éppen olyan, amit ezt ugye nem annyira találkozunk ezzel. Igen, és ez hiba. Ez valószínű, hogy ez a szakembereknek a mi hibánk, hogy ténylegesen nem adjuk meg azokat a valós számokat, hogy mit jelent az oltatlanul, milyen esély van oltatlanul túlélni ezt a vírust. Tehát erre tetteni egy picikét az embereket. Valahol. Ilyen sok terápiaszerű. Én azt gondolom, hogy szükség van erre. Igen. Szükség akkor lehet. Most nyilván most képeket nem tudunk mutatni, de akkor mondjuk érzékeltessük, lehet talán híradásokban, hírekben, hogy tényleg aki oltatlan, az kimondható, hogy akkor életveszélyben van? Ezt ki lehet így jelenteni nagyjából? Sokkal nagyobb az esély, hogy életveszélybe kerül, sőt az életébe kerülhet az oltatlanság, ha találkozik a vírussal, mint aki oltott. Tehát ez még egyszer, amit mi konkrét számokat, eseteket látunk a kórházba, ott a jelentős többség, és ez egyértelműen kijelenthető, aki most súlyos állapotban van, vagy egyáltalán megbetegedett, és ezért kórházba kell kerülni, az oltatlan. Ez nem azt jelenti, hogy a két oltással, vagy akár a három oltással 100%-os a védelem. Ezt senki nem állítja. De sokkal enyhébb. Tehát azért nem mindegy, hogy valaki két napig bágyat, vagy lélegeztetőgépre kerül a vírussal való találkozás után. Én azt gondolom, ezt mindenkinek magába kell megérteni, magába kell elrendezni, de én nem látok arra valós épeszű okot, magyarázatot, hogy miért kellene
kihívni a sorsot. Igen. Ugye az ember úgy van vele, vagy nagyon sokan úgy vannak vele, hogy ez velem nem történhet meg. És amikor az ember tényleg látja, vagy mindig azt szoktam mondani, hogy mi más emberek vagyunk ugye a többi ember szemében, tehát ez csak mással történhet meg. De mindig azt mondom, hogy a másik ember szemében, meg én vagyok a másik ember, akiről azt gondolja a másik ember, hogy velem is megtörténhet bárkivel. Tehát arra szeretnék kiukadni, hogy mondta a doktor, hogy talán azt kéne jobban idézőjelben sokkolni az embereket, mi történt. Akkor mondjuk el, szavakkal leírva, ha le lehet, hogy aki mondjuk megkapja a Covidot, mondjuk ezt a delta variánst, oltás nélkül, azzal mi az, ami történik, mi történhet vele, hogy kell ezt elképzelnünk? Tehát a vírusfertőződés, az a kezdettől, ez most, hogy alfa vagy delta variáns, ez majdnem mindegy. Azt tudjuk, látjuk, hogy a légzőszerveket károsítja, és a delta annyiban különbözik a korábbi talán hullámokban megjelent vírusfajtától, hogy ez sokkal agresszívebben, sokkal gyorsabban megtámadja a légzőszerveket, a tüdőket, tehát ez a kétoldali tüdőgyulladás. Ez úgy néz ki, hogy a legtöbb esetben bekövetkezik. Az a legkevesebb, hogy lázas valaki, hogy levert bágyat, hogy a szagérzés elmegy. Tehát annak örülni lehet ebben az esetben. Akkor az jelző, hogy megérkezett a vírus valakihez, de nagyobb baj, hogy a tüdő megtámadását követően ugye megfulladhat az illető, és ezért ugye szükséges, válhat szükségesé a lélegeztetőgép. Bizonyos esetekben segít, visszafordítja a történetet, de a legtöbb esetben sajnos nem. Aki lélegeztetőgépre kerül, az nagyon súlyos állapotot jelent. Tehát nagyon nagy esélye nem kerül. És egyértelműen kijelenthető, hogy ha valaki megkapta a két oltást, legalább két oltást, vagy akár már a harmadikat is, akkor sokkal kisebb az esélye, hogy olyan mértékű tüdőgyulladás, vagy akár más szerv, ez a bélrendszerre is hathat. Tehát olyan elváltozás történjen a szervezetébe, ami az életébe kerülhet. Tehát még egyszer oltakozni kell, legalább két oltást érdemes beadatni, és hát mivel nem látjuk a végét, hogy meddig ugye, kering még a világon, ez a vírus a különböző mutánsaival, nem tudjuk, hogy mikor és hány újabb oltásra lehet szükség, de egyelőre az megmutatkozik, és erre azért vannak mindenféle mérések, ez most akár az antitesteket, akár a celluláris védekezést nézzük, az biztos, hogy a két oltás után, ugye 6-9 hónapra a legtöbbünknél kicsit megrodjan a védettség, és akkor a harmadik az felpörgeti újra a védelmi rendszert, tehát még kevesebb esélyt adunk, hogy megfertőződjünk, és hogy másba esetleg kárt tegyünk. Tehát akkor a harmadik oltás akkor az ajánlott. Ezt tudjuk a hírekből, híradásokból, különböző orvosok nyilatkozataiból. Tehát akinek van kettő, az mindenképpen vegye fel a harmadikat. Például én személyes példát mondva, én március végén kaptam meg a második Sputnik oltásomat, és való igaz, hogy legyengül ennyi idő elteltével. Kb. 6-7 hónap elteltével kaptam be én is a Covidot. Nekem olyan tüneteim voltak, ez a nagyon enyhe, hogy 3 napig bágyat, fájt a fejem, égett az arcom, voltam utána vizsgálaton, semmi nem maradt vissza, tehát troponin szint jó volt, nem volt civizomgyulladás, tehát minden tökéletesen visszaállt. Bizonyíték arra, hogy tényleg az oltás az valóban működik ennyi idő után is, de tényleg fel kell frissíteni az oltást, akkor ez mindenképpen fontos. Mindenképpen is az átesettség még önmagába az megint csak nem mindenható. Igen. Tehát aki a két oltás után valóban a már esetlegesen gyengült védekezés következtébe átesik a fertőződésen, akkor is, hogyha meggyógyult, érdemes a harmadik oltást felvenni. Ez mennyi idő elteltével egyébként? Tehát megfertőződés után már mondjuk negatív teszttel mennyi időnek kell eltelni, hogy az ember mondjuk felvegye a harmadikat? Hát egy pár hetet azért javasolnak a szakemberek. Tehát én azt gondolom, mivel azért az áttesettség, ugye az is ugye
egyfajta plusz védettséget jelenthet. Tehát egy-két hónap után érdemes akkor azért a harmadik oltásra jelentkezni. Rengeteg félreértés van a köztudatban, ami picit ezeket meglovagolva és megcáfolva, rengeteg félreértést. Ugye azok az emberek, akik mondjuk oltásszkeptikusak, vagy közösségi oldalakon lehet látni, hogy nyilatkozik egy neves szakember, egy kutató, orvos, és tényleg olyan ember, akinek nincs ilyen végzettsége, ugye kineveti és megmagyarázza a saját teóriával, hogy az a szakember, aki már mondjuk 50 év a pályán van, miért mondott hülyeséget. Ugye többek között látom, hogy azzal is szoktak érvelni ezek az oltásszkeptikus emberek, hogy hát először mondták az első oltást, másodikat, most már a harmadikat, azt se tudják, hogy mi van, akkor mit beszélnek. Ugye erre szoktam mondani, nyilván az orvosok sem istenek, ők sem látnokok, de el kell fogadni, hogy ők azok az emberek, akik erről a lehető legtöbbet tudják, jelenleg ennyi tudás a rendelkezésre, és nyilván jót akarnak, és ezt el kell fogadni. Igen, de azt azért tudni kell, hogy ez a világjárvány, amit most itt megélünk, ugye 2020 éveleje óta már itt Európában is, és a világ gyakorlatilag minden országában különböző ritmussal fellángol, aztán egy kicsit csendesedik. Ugye most tanuljuk ezt az egész történetet. Tehát, és tényleg csodálatosnak nevezhető az, hogy azért aránylag elég gyorsan ugye, sikerült ugye, ezeket a vakcinákat kidolgozni, alkalmazzuk. Tehát én azt gondolom, hogy itt nem azt kellene meglátni, hogy mit nem tudunk még, sok mindent nem tudunk természetesen, hogy hogy viselkedik. Hogy viselkednek a mutánsok ennél a Covid vírusnál. De nem ezt kell nézni, hanem azt, amit elérhetünk, amivel a védettséget tudjuk fokozni, és én azt gondolom, hogy az nagyon nem kevés, és meg kell próbálni mindent megtenni. Tehát a vakcina az csak egy rész, Az megint csak nem mindenható, tehát azok a higiénés szokások, amik most itt az elmúlt másfél évben, már több mint másfél évben, ugye a mindennapjaink részévé váltak, azok nagyon fontosak. És most így a negyedik hullámban már igencsak benne lévén, tehát ezeket nem szabad elfelejteni. Ez vonatkozik akár a maszk viselésre, sajnos. A vírussal szembe fokozza a védettséget, hogyha közösségben maszkot viselünk. A kézmosás természetesen, a távolságtartás. Tehát sok olyan dolog van, amit furcsának gondolunk, meg lehet, hogy terhesnek érzik sokan, de ezek mind-mind részei annak, hogy túléljük, és valamikor azért bízunk benne, hogy csak valóban múltá válik, és csak egy szomorú fejezete lesz az emberiség történetének. De jó immunrendszer nem elegendő, mert ugye többen érvelnek, hogy nekem jó az immunrendszerem, ne viccem, én nem fogom magam beoltatni. Tehát az nem számít konkrétan nagyon semminek ebben az esetben, ahogy tapasztaljuk. Hát ezt ugye akkor én megkérdezem, hogy mi a jó immunrendszer. Mi a jó immunrendszer, igen. Tehát ez nagyon nehéz. Tehát nincsen abszolút védett ember ezen a földön. Nagyon hosszasan tudnánk még erről beszélgetni, de vészesen fogja műsorítunk. Gyerekek oltására, ugye 12 éves kortól lehet oltatni, az USA-ban nem olyan régen, 5 éves kortól is már lehet, ez biztos, hogy megérkezik, reméljük, hogy hamarosan megérkezik. Akkor nyilván a gyerekeket is ajánlatos beoltatni mindenképpen 12 éves kortól. Hát mindenképpen ugye itt Magyarországon erre van lehetőség, de ugye erről is hallunk híreket, hogy bizony iskolákba, gyerekközösségekbe is megjelenik, és ott van, és felesleges megint a gyerekeinket, unokáinkat kitenni annak a veszélynek, mert ugyan ugye arról is lehetett hallani, hogy a gyerek szervezet az erősebb, jobban védettséget, nagyobb védettséget mutat talán a vírussal szembe. De éppen itt a delta agresszivitásánál már megdőlni látszik. Tehát igenis érdemes
kell a 12 év feletti gyerekeket is oltani, oltatni, és hát lehet, hogy a jövő az lesz, hogy még fiatalabbaknál is fogjuk tudni ezt alkalmazni, ezt a védelmet, mert erről van szó. Tehát védeni kell egymást, védeni kell a gyerekeinket is. Gyerekeket is egyébként ugyanúgy most már ez le tudja teríteni, mint a felnőtteket, tehát náluk is nagyon súlyos következménye ennek a dolognak? Sajnos igen, sajnos. Tehát ugyanúgy megjelenik a tüdőgyulladás, a lélegeztetőgépre kerülés, tehát nem érdemes ezzel. Igen. Próbálkozni. Na vége felé van, vidámabb témáról szeretnék beszélni, hogy itt vannak az oltások. Magyarországon azért jól állunk az oltásokkal. Tehát el lehet mondani, hogy többi országhoz képest mi azért egy nagyon-nagyon jó helyzetben vagyunk az oltások kapcsán. Ugye rengetegféle van, lehet választani. Tényleg most fehérvári része rátérve, hogy az oltópontról beszélünk egy picikét. Ugye a nővérszálon van, a Kikindai úton van az oltópont. Ugye ennek most megtörtént egy bővítése is. Igen, hát ugye az oltópont a Fejér megyei Szent György Egyetemi Oktatókórház oltópontja, ugye egy kis vándor úton jár, ugye a rendelőbe indultunk az évelején, aztán utána a kórház területén, ugye az úgynevezett Lujza épületbe voltunk. De hát mivel a kórház történetében ugye szerencsés, ugye hát változások előtt állunk, ugye új épület építés előtt állunk, ezért kellett tovább költöznünk, és ezért most az orvos nővérszállóként ismert Kikindai úti épületben folytatjuk az oltást. Azt tudom mondani, hogy mostanra ezen a héten már 10 oltóhely működik párhuzamosan a Kikindai épületbe, és mi azt szeretnénk, hogyha időpontra érkeznének az oltakozók, bejelentkeznének az EST felületre, hiszen sokkal jobban lehet tervezni, sokkal jobban lehet biztosítani azokat a körülményeket, hogy távolságtartás legyen, hogy ne kelljen akár hosszasan fél óráig, óráig várakozni nagyobb tömegbe az oltás előtt, ahhoz jó, ha tudjuk, hogy hányan jönnek, mikor jönnek. De természetesen, aki az időpontfoglalás nélkül érkezik, őt is beoltjuk. Most már elkülönítettük, külön bejáraton érkeznek az időponttal rendelkezők is, külön bejáraton az éppen odalátogatók, tehát mindenki, aki oltakozni akar, megkapja az oltást. És valóban rendelkezésre áll Pfizer vakcina, minden nap van. A többi, a Janssen, a Sinopharm, az AstraZeneca és a Moderna, az pedig a hét egy-egy napján, kijelölt napján, amit kiteszünk mindig előző héten az oltópont bejáratánál, tehát lehet tájékozódni. Egyébként is ugye a harmadik oltásra, ha a harmadik oltásról beszélünk, ugye ott nem vakcinára kell jelentkezni, hanem időpontra. És akkor, ami adódik, ugye, de mondom, Pfizer az minden nap van, és én azt gondolom, hogy ez egy jól működő vakcina, tehát érdemes harmadik oltásnak felvenni, bármi volt is az első kettő. És de első oltásra is mindenkit várunk, és ugye azért a mindenféle kellemetlenséget elkerülendő, érdemes tájékozódni arról is, hogy mikor van nyitva az oltópont. Ugye hétfőn, szerdán, pénteken, ugye reggel 7-től 3-4-3-ig várjuk az oltakozókat. Kedd csütörtökön 11 órától, tehát nem érdemes 8 órakor, 9 órakor odaállni, mert csak 11 órakor fog kinyitni úgyis. Tehát felesleges ugye ezzel hát stresszelni magát bárkinek is. És nyilván érdemes akkor szót ejteni, amit már a médiában és a mindenhol lehet hallani, hogy ugye újra kampányra készül az ország. Ugye ez november 22-től 28-áig fog tartani, tehát ez egy hétfő reggel 7 órakor nyitunk, és vasárnap
este 7 óráig, ugye minden nap 7-től 7-ig. Lehetőséget kap mindenki, hogy első oltást megkapja, de másodikat is természetesen, és a harmadik oltásra, akik még nem kapták meg a harmadik oltást. Azt szeretnénk, hogyha itt is elsőként időpontot választanának a kedves lakosok, mert sokkal könnyebb megszervezni. Elég nagy számú oltásra készülünk, biztosítunk lehetőséget mindenkinek ezen a 7 napon. A vidéki oltóhelyek is fognak működni. A vidéki oltóhelyeken tudni kell, hogy ott Pfizer és Sinopharm lesz. A Székesfehérvár és a Dunaújvárosi oltópontokon pedig ez a felsorolt összes vakcina rendelkezésre fog állni, akkor minden nap lesz Pfizer, Moderna, Janssen, Sinopharm, AstraZeneca. De sokat segítenének a szervezőknek is, és természetesen a türelmetlen várakozás is mérséklődne, hogyha a pár nap múlva megnyíló helyekre jelentkeznek az oltakozni vágyok, és úgy jönnek. Az oltó pontról annyit kell tudni, hogy a Kikindai úti épületbe indul, akik időpontra jönnek, és akik mégsem jelentkeznek időpontra, a rendelőintézetbe biztosítunk oltási lehetőséget, és meglátjuk, tehát rugalmasan készülünk, minden igényt ki fogunk elégíteni. Én szeretnék biztatni mindenkit, hogy használja ki ezt a pár napot, de addig is természetesen lehet jelentkezni. Bővítettük az időpontfoglaló felületet, tehát ma még holnapra, holnap utánra is lehet időpontot találni, és a jövő héten is lehet oltakozni, nem kell feltétlenül ugye a kampányt megvárni. Persze. De tényleg igen nagy erőkkel készülünk, az egész megye, az egész ország. Annyi még végre kettő rövid kérdés, hogy ugye voltak az oltások kapcsán különböző vélemények, ellenvélemények olyan emberektől, akik, és nem politikára szeretném tenni, akik nem feltétlen értenek hozzá, nem ez a feladatuk. Azt elmondhatjuk, hogy akkor mindegyik oltás jó, mondjuk aki még nem oltatta be magát, és mondjuk fel szeretné venni, akkor bármelyiket nyugodtan vegye fel? Bármelyiket nyugodtan felveheti. Én azt gondolom, hogy jelenleg rendelkezésre állnak azok a hatásos vakcinák, és ez a Pfizer, a Moderna, a Janssen, ugye a Janssennek megvan az a sajátossága, hogy egy oltás, ugye kettőt ér, tehát rendelkezésre állnak azok a hatásos vakcinák, amiket érdemes beadatni. Természetesen egyet persze el kell mondani, hogy a Sputnik az elfogyott az országba, ami volt még lejárt. Tehát Sputnikot már most nem fog tudni kapni, aki most szeretne, de én azt gondolom, hogy még egyszer, tehát a rendelkezésre álló vakcinák működnek, és tényleg hozzájárulnak ahhoz, hogy minél kevesebb súlyos fertőződés alakuljon ki. És ez a legfontosabb, és doktor úrnak köszönjük szépen, hogy itt volt velünk. Én is nagyon örülök. És önöknek is köszönöm, hogy itt voltak velünk. Tényleg, aki még nem oltatta be magát, mindenképpen menjen és vegye fel az oltást, vagy a másodikat, vagy a harmadikat, és vigyázzunk egymásra, viszontlátásra.